Sziasztok, jó reggelt! Üdvözlök mindenkit! Még itt vagyunk Győrben, nemrég keltem, párom most épp fürdik, meg készülődik, már reggeliztünk. Megkezdjük az utolsó hetünket Pesten. Hát ez egy elég hosszú időszaknak lesz most a lezárása. 21 hónapot tudhatunk magunk mögött, vagyis kb. 21 hónapot. Nagyon vártuk, rohadt fárasztó volt, rengeteg áldozattal járt. Az életben szerintem minden így működik, hogyha szintet akarsz lépni, akkor mindig valamit fel kell áldozni, és mindig valamit adnod kell ahhoz, hogy kapsz. És ugye minél nagyobb szintet akarsz elérni, annál nagyobb is lesz az áldozat. Én azt gondolom, hogy mindent megtettünk, szükségszerű volt lépni valamit valamiért, de azt kell, hogy mondjam, hogy megérte. Úgyhogy tartsatok velünk, és csekkoljátok le, hogy fog zajlani ez az utolsó 2-3 nap Budapesten. Na csá! Na, csak annyi történt, hogy ideértünk Pestre. Párom kirakott itt a Prestige-nél. Nálam szokott lenni általában az autó. Én vezettem most is igazából, viszont ő már előbb végez, úgyhogy majd ő jön elém, vagy ő jön értem. Rendeltem cipőt itt egy közeli boltba, fogja majd hozni a DPD futár, azért majd még napközben elugrok. Levágom kollégámnak a haját, kipakolok, lassan érkeznek is a vendégek, csapjunk bele! Debrecen után van a csávó. De majd lehet, hogyha megyek majd vidékre, már megmondom neki, hogy hónapot vagyok reggel. Ki kéne menjünk Angliában? Na, most tényleg nagyon vandák amúgy Angliában. Tudtam, hogy valamit elfelejtek. Mit tanultak? Gépfeléket. Azt szép. Ott az autó, hogy majdnem belerongyoltam a szaladforlatba. Nem nézte a visszapillantot, ott voltam mellette, és rám húzta a kormányt. Én átmentem már a túlsó oldalba, már a szembesávba, mert egyszerűen elvitte volna a kocsit. De jó. Láttad? Isztambulba? Isztambulba. Madridba még olcsóban ki lehet jutni. Ezt hol nézed? Skyscanner? Vizeren. Ja, Vizeren, aha. Innen indultok Pestről? Aha, Budapestről. Na srácok, hát akkor halljunk egy kis háttértörténetet arról, hogy hogyan is kerültem ide a Prestige-be. Vissza kell mennünk az időben jó pár évet, mert meg kint Linzben volt nekem egy vendégem, Barna cimborám, aki hozzám járt hajat vágatni, és ő hazaköltözött ide Pestre. Mi ugye követtük egymást Instagramon, és láttam, hogy ide jár hajat vágatni, meg hogy elkezdett fodrászattal foglalkozni, és itt a srácok oktatták. Aztán, amikor szóba került az, hogy Linzet Pestre váltanánk le, ugye főként párom miatt, akkor én ugye emlékeztem, hogy Barna ide jár, és akkor úgy voltam vele, hogy rákérdezek, mert láttam, hogy a srácok ügyesek, láttam a munkáikat ugye közösségi médiában, és úgy voltam vele, hogy rákérdezek, hogy van esetleg felvétel, keresnek embert. Amikor is felvettem a kapcsolatot Pistával, aki az üzlet. Ezt követően, ha jól emlékszem, 2 próbavágásra hívott be a Pista, amik ugye meg is történtek, és akkor úgy gondolta, hogy ad nekem egy lehetőséget itt, amit ezúton is köszönök szépen neki, és így kerültem ide igazából. Hosszú volt ez az 1 év, rengeteg mindent megtanultam a srácoktól, sokkal ügyesebbek egyébként, mint ahogy ők hiszik. Ők nekik is ezúton köszönet a segítségért, meg hogy itt dolgozhattam velük. Jó volt ez a 11 hónap, de ideje tovább lépni és a saját utunkat járni. Úgyhogy halljuk páromat, hogy ő hogy került Budapestre. Bogi. Akkor beszéljek arról, hogy kerültem a Just the Hair szalomba. Hát úgy kerültem. Még egyszer! A Just the Hair szalomba Budapestre úgy kerültem, hogy még sok évvel ezelőtt, olyan 2020 környékén, Ricardo hívta fel a figyelmem Ivett munkáira. Ivett a szalon tulajdonosa, és ő egy nagyon-nagyon jó fodrász, és már akkoriban nagyon megfogtak a munkái.
ügyesen, tehetségesen festett már akkor is. Ezért akkoriban úgy döntöttem, hogy akkor nagyon szeretnék hozzá elmenni, és kipróbálni, hogy mit tud kihozni az én hajamból. Egyébként akkor Vörösből szőkültem vissza, szóval jó kis kaland volt. Ugye azóta is hozzájárok a fodrászom. Most 2023. januárban ismételtem, mikor voltam nála az egyik időpontomon, akkor jött fel ez a lehetőség, hogy dolgozhatnék nála, és én ennek nagyon-nagyon örültem. Egyrészt azért, mert egy nagyon-nagyon jó lehetőséget láttam ebben, főleg szakmai téren, ott lenni mellette a mindennapokban, és tanulni tőle, amiben bizonytalan voltam, abban megvilágosodni, stb. És ezúton is szeretném neki megköszönni, hogy foglalkozott velem, illetve a Szandrának, meg a Zsazsának is, mert mindhármójuktól egyébként nagyon-nagyon sokat tanultam, és tényleg ez az egy év baromira hasznos volt számomra szakmailag. Egy év után azt érzem, hogy sokkal erősebb és jobb lettem a fodrászaton belül a hajfestésbe, még jobban még jobban elsajátíthattam az éppen trendi és legújabb hajfestési, szőkítési technikákat. Élveztem ezt a folyamatot egyébként, hogy így egy éven keresztül hónapról hónapra egyre jobban ráérzek erre az egészre, és hogy sokat hozzám, tehát szerintem nagyon sokat fejlődtem ez alatt az egy év alatt szakmailag. Még egyszer nagyon szépen köszönöm mindhármótoknak. Még egyszer szeretném megköszönni nektek hármótoknak, Ivett, Szandra és Zsazsa, hogy foglalkoztatok velem. Köszönöm szépen ezt a rengeteg szakmai segítséget, és azt, hogy ilyen türelmesen álltatok hozzám. Na, át is vettem a Nike cipőt, úgyhogy csekkoljuk le, hogy milyen. Fasza. Egyébként nekem már volt pont ugyanilyen Nike Air Max Pluszom, fekete színű. Azt még kint vásároltam Ausztriában, Linzben, a Plus City-ben, ott egy üzletben. Viszont az a cipő, az konkrétan 4-5 hónapot bírt, amivel nem is lett volna probléma, mert fél év gari volt rá, csak én a 7. hónapban vittem vissza. Bár én azt a fél év garanciát azt elég vékonynak érzem ilyen áru cipőknél, de hát a mai világban ismerik, hogy milyen minőséget gyártanak. Nem is az a lényeg, ezt most már a Nike.com-ról rendeltem, és itt emlékeim szerint 1 év garancia van rá, úgyhogy ezzel már biztos, hogy nem fogom megszívni, se így, se úgy. Imádtam, szerintem rohadt kényelmesek ezek az Air Max-ek, meg hát ugye mivel fodrász vagyok, ezért az időm nagy részében egy helyben állok. Szóval fontos is, hogy milyen cipőt hordok, bár én talbetétet is használok az összes cipőmben, hogy hosszú távon is bírjam az állást, meg hát persze a testtartás szempontjából sem egy elhanyagolható dolog, úgyhogy ja. Na, és hogy szeretnéd vágni a helyet? Tépesfél? Komolyan? Egy kis változatosság? Okés. Körülbelül ennyi. Gondolom, hogy a kócosra állítsuk be. Persze, igen, úgy konkrétan. Inkább nem. Olyan diléjes volt, tehát hogy... Rollered megvan? Komoly kis rollered van amúgy. Ezzel szoktam leszámolni a dobból. Az egyik osztálytársam már nem is ismertem fel. Na Maestro, örültem, aztán vigyázz magadra, minden jót kívánok, Győrben jártok, tudjátok hova kell jönni. Csá! Na, miért lesz most nehezebb? Na, mondom. Már kíváncsi vagyok. Ez nehéz lesz. Elmentem egy házi buliba szombaton. Igen? És voltam olyan hülye, hogy megengedtem, hogy belevágjanak a hajamba. Az erős kezdés. És van egy és egy ilyen full, egy ilyen kopott szívsz a fejemnek. azt a rohadt. Kurva sokat belevágtak. Az komoly, hát ezt meg kell mutatni, gyerekek. Azért buli ide vagy oda, azért ilyet ne engedjetek. Buli voltam úgy. Hát, képzelem. Elvéleztem.
amúgy ilyen low taper fade-eket szoktam, de úgy gondolom, hogy ez nem fog most működni, szóval egy ilyen magasabb, mondjuk nem tudom, egy ilyen high taper fade talán az működhet. Kihozzuk belőle a legjobbat. Ja. Valahogy És igazából megoldjuk. ugyanaz a koncepció, mint máskor. Tehát hátul ilyen legyen bulgó, még felállítva szoktam. Aha. Igazából csak ilyen textúrázat. Ilyen blowout taper. taper, igen. Oké, és felső részben mennyit gondoltál vágni? Azt nem tudom megmondani, de... Csak ilyen minimálisat? Mennyire érzed hosszúnak itt például elő? Elől szerintem vágni kéne sokat, viszont felül szerintem nem elsz. Felül akkor csak minimálisat vágnék, várjál, Igen. csak kifésülöm neked itt az elején. Ja. És ezt itt te mennyire érzed? Tehát, hogy elől szerintem ilyen inkább így a szemöldök a marjáig. Na lássuk, mit sikerült kihozni. Meg kellett mentsünk azért. Ja, kopasz voltam. Mit sikerült kihozni? Hát, figyelj, haverodnak mondd meg, hogy ez még így sem jött össze neki, hogy elcsessze. Megmondom neki. Kis high taper-ök, agyig fel. Kopasszal jöttem be, egy új emberként megyek. Ugye? Új haj, új élet. Az élet ilyen, meg emberekkel foglalkozunk mindketten. De hát ez ilyen. Holnapra kell csináljuk egy prezentációt. És milyen prezentációt? Miről? Arról, hogy én hogy adok el ennyi kocsit. Hogy életet lehely vele. Lesbó. Hogy tetszik a hajad? Tökéletes. Passzol volt. Parancsolj, gyors lefújni a cipődet. Holnap összetlen vezetés. Hát, meg kell adni a módját. Na, köszönöm szépen. Nagyon szívesen. Megérted, szép. Na milyen lett a hajad? Szép, mi? Nagyon szép. Még nekem így minden oldó kényelmesek, így mint jobb így azért. Akkor rendelj Nagyon nekem komolyan is. van. Lehet, Csak ugye ebből meg kell nézni, hogy miért akar az ember, mert azért 30%-ot szed ki kb. És lekapcsoltam. Ugye mondták, hogy lejönnének Győrbe hozzánk. És akkor arra gondoltam, megnéztem ezt az oldalt, ahol Igen. lehet ilyen élményt venni, meg ilyesmi. Már egy élmény lesz neki. Hát igen, persze, de hogy nézd, van ilyen szabaduló szoba. Halló! Hello! Köszi! Köszönjük szépen!